First of all, I want to say thank you for inviting me on this conference. Először is szeretném megköszönni, hogy meghívtak erre a konferenciára. In the last 5 years, I have written more than 300 articles in which I exposed Soros activities in my country and in Balkans. Az elmúlt 5 évben több mint 300 cikket írtam arról, hogy hazámban, Macedóniában és az egész Balkánon Soros hogyan ügyködik. And first I will start with the ideology. Először ugye az ideológiát fejtettem ki és fejteném ki. George Soros is just a man. He is not ideology. He is just a man who is born in Hungary and who was part of the Holocaust of his own people. Tehát George Soros az nem egy eszme, egy eszmény, egy idea, ő egy közönséges ember önmagában, ki Magyarországon született, és átélte saját népének az elpusztítását, a holokausztot. And what should we expect from that kind of man? Man who goes from house to house and telling who is Jewish, who is not to the Nazis. Hát de mit mondhatunk arról az emberről, aki házról házra járt, és a nemzeti szocialistáknak elmondta, hogy ki zsidó volt és ki nem zsidó. His today ideology, the open society ideology, is ideology found by Karl Popper. Tehát ma a nyitott társadalom eszményének az ideológusa George Soros, amit nem más, mint Karl Popper talált ki. And if we look at it, we'll find out that it is same as fascism and communism. Absolute totalitarian ideology. Ha ezeket megnézzük, akkor ez az úgynevezett nyitott társadalom a nevével sejtetésével ellentétben egy totalitárius ideológia a fasizmushoz vagy a kommunizmushoz hasonlóan. I say that open society ideology is totalitarian just because it wants to unify the human beings and to make equal values all over the world. Totalitárius ideológiának neveztem a nyitott társadalom eszményét, nem véletlenül, mert ez az emberi teremtményeket teljesen egyformával akarja gyúrni, és ezt az egyformasággal gyúrást az egész világra ki akarja terjeszteni. For example, Soros is supporting Macedonian minority Muslim Albanians in struggle for binational state, and at the same time he is supporting Macedonian minority in Greece. Nagyon érdekes, hogy azzal egy időben, hogy Macedóniában a muszlim albán kisebbséget szeparatizmus, egy önálló nemzetállam megalakítására bíztatja, ezzel egy időben a görögországi macedón kisebbséget ugyanerre bíztatja Görögországgal szemben. In fact, he is just making destabilization of both society for profit. Tehát a valóság az, hogy ő mindkét társadalmat destabilizálja saját profitja érdekében. At the moment when I'm here and I'm speaking with me, in my country, there is a 2.5 year long political crisis, which is finishing with Albanian majority platform who wants binational state, and Albanians are less than 20% in Macedonia. Tehát azért, amiért ma itt vagyok és felszólalok, az, hogy gyakorlatilag egy 2,5 éves krízis zárul most le azzal, hogy az albán nemzeti fórum, vagy gyűlés tulajdonképpen kimondta, hogy egy önálló albán nemzetállamot akar létrehozni, úgy, hogy kevesebb mint 20%-át alkotják Macedóniának az albánok. They have all rights. They can communicate with institutions of with their native language. There are 20% of the public administration. There is in elementary schools Albanian languages, in secondary school Albanian language studies, and so on. But they want more. They want Macedonia to become federalized country, and they're supported by Soros-found medias. Nagyon érdekes, hogy Macedóniában az albánok kisebbségi jogai tiszteletben vannak tartva, vannak általános iskoláik, középiskoláik, kultúregyesületeik, kommunikálhatnak a közintézményekben a saját anyanyelvükön is,
de mégis többet akarnak, vagy egy szervezett kisebbségük, és ezt soros pénzeli, aminek a célja, hogy szövetségi, federatív állam alakítsák át Macedóniát. Everything started when Macedonia was found in 1991, when the country was with embargo, and Soros helped and gave some millions of dollars to the budget, and in return he get his slogan Fiat Pamis on the logo of our money. Tehát ugye, amikor 1991-ben önállósult az állam, Jugoszlávia szétesésekor, Macedónia, akkor az történt, hogy gyakorlatilag egy üres államkassa volt, hogy hát nagyon problematikus volt önállósítani az államot, és Soros investált pénzt az államba, de nyilván azzal a céllal, hogy ez nem egy ingyen vacsora lesz a kormányzat és az ország számára. With the letter to the parliament, he asked our country to change its flag, its coat of arms, in return for the money who has given to us. And our national traitors accepted. And see what happened. We lose our 300 years old national flag because he wanted, because he gave us money just with the reason to make our national state weak. Nagyon érdekes, hogy ő levelet írt a nemzetgyűléshez, vagy a helyi parlamenthez, hogy adják vissza a pénzt, vagy szolgáltassák vissza, vagy még további kölcsönök fejében egyéb követelésekkel áll elő, és nemzetünk árulói ebbe belementek, és például elérte, hogy a több mint 300 éves zászlónkat, nemzeti zászlónkat is megváltoztassák, hogy ezzel aláássák a nemzeti öntudatot hazában. After that, with his money, were founded the first plural medias in Macedonia, the daily newspaper Dnevnik and the TV station A1. Tehát ebből a pénzből ugye megalakultak az első nemzeti tévéadók, rádióadók és a legnagyobb napi újság is. With their only goal to be against the Macedonian nations and to work for our enemies. Aminek egyetlen célja van, hogy ezen keresztül aláássák a nemzetünket, nemzetemet, és hogy segítsen ez a destabilizálás által az ország ellenségeinek. Finally, when Macedonian society take a power, and when in 2006 we finally left the communist dictatorship behind us, then started the operation of George Soros for destroying Macedonia, which is happening right now in my country with the color revolution. Tehát amikor 2006-ban elég érett lett rá a társadalmunk, hogy ezt a volt kommunista nomenklatúrát, ami addig is uralta az országunkat, elsöpörje, akkor taktikát változtatott a George Soros, és ez, amit ugye Operation Soros néven itt Molinóra is kiírtunk, megkezdte működését. If you have an idea for protest, an idea for subversive action, you can make money in Macedonia. You can send this idea to one of the Soros organization and they will give you 3,000 euros. I expose documents who are showing that. Tehát, hogyha valaki ott jelentkezik, hogy ebben a aláásásban, ebben a szubverzióban részt vegyen, akkor 3,000? Igen, akkor rögtön kap 3000 eurót, és ő ezt dokumentumokkal tudja bizonyítani, hogy ilyenek megtörténtek tényszerűen egy Soros alapítványon keresztül. Egyik vagy másik ilyen alapítványon keresztül. If you want to realize that idea, Soros will give you $30,000. I expose the documents for that again. Hogyha ezt az ötletet valaki meg is tudja valósítani valamilyen mozgolódás keretében, akkor 30,000 eurót kap az illető, ezt is tudod dokumentumokkal igazolni. If you take your phone and go to provoke some of the supporters of Unite Macedonia or the supporters of Unitarian Macedonians, if you provoke them, and send the video
to the Soros organization Civil in Macedonia, they will give you $100. Tehát, hogyha mondjuk az Egyesült Macedóniáért nevezetű szervezetet, vagy más szervezetnek a demonstrációban kimegy provokálni telefonnal, saját mobiltelefonjával, vagy okostelefonjával ezt fölveszi, és elküldi a helyi soros civil szervezetnek, akkor $100 már csak ezért a felvételért kap az illető. Now I will tell you my personal story. Elmondom most önöknek a személyes történetem. As a young student with 18 years old, I started on political science faculty in Skopje. 18 éves fiatalként elkezdtem egyetemi tanulmányaimat politikatudományból Skopjében. Shortly after that I started working in one of the Soros organizations called Media Development Center. A Media Development Center nevezetű soros szervezetben kezdtem tevékenykedni. Which is actually does not make strategies how to develop a medias, but make strategies how to censor a medias. Tehát ez a nevével ellentétben nem ugye, hogy a média fejlesztésre szakosodott, tehát nem arra képezték ki, akik ott ebben részt vettek, ebben a projektben, vagy az általán szervezett projektekben, hanem arra, hogy hogyan cenzúrázzuk a médiát, tehát irányítsuk a híreket. I don't use hate speech, but I cannot accept to be forbidden to someone when someone is saying something that I don't like. Tehát én nem szeretnék gyűlöletbeszédet tartani, de azt sem szeretném, hogy nem mondjam ki a véleményemet, hogyha nem tetszik, hogy ha valamivel nem értek egyet, amit valaki csinál. And I heard the other speakers, they all said that Soros ideology or open society ideology is a treat for right-wingers. I think that it is bigger treat for left-wingers and for liberals. Tehát ugye itt előttem felszólalók, ahogy kisilabizáltam az előadásaikból, egy nagyon fontos tényre rámutattak, hogy ez egy hatalmas csapás vagy veszedelem, mármint a soros tevékenysége a jobboldaliaknak, de én elmondom, hogy bizonyos szempontból még a baloldaliaknak vagy a liberálisoknak is az. Today the liberals are not talking about the freedom. They are talking about how to promote illiberal value as burqa. Nagyon érdekes, hogy az úgynevezett liberálisok nem szabadságjogokról vagy a szabadságról beszélnek nevükkel ellentétben, hanem úgymond illiberális dolgokat terjesztenek, például a burkaviseléssel kapcsolatban. And leftists are not talking about social justice, fair salary, they are talking about transgender politics. Tehát például a baloldaliak, a szocialisták a hagyományos szerepükkel, hogy a szegény emberek, az elnyomottak pártja vagy irányzata, ezzel ellentétben ők ma nem erről beszélnek, hogy társadalmi igazságosság kell, vagy méltányos bérek, hanem transgenderizmus terjesztenek. Open society ideology is full of hatred. Hatred for normality, hatred for traditional values. We should fight against it, but not with hatred. We should fight with promotion of our values and our way of thinking. Because when we hate, we go in their circle and they are winning us on their field. Nagyon fontos, hogy a nyitott társadalomnak a hirdetői az igazi gyűlölködők és gyűlölettel teliek, mert gyűlölik a mi hagyományos értékeinket, hagyományainkat, és ezzel szemben nekünk nem gyűlöletet kell olyan értelemben felmutatnunk, hogy belekerünk abba a körben, és skatujába be akarnak minket nyomni és elszigetelni. Nem valami ellen kell önmagában megfogalmazni a saját álláspontunkat, hanem hogy a saját értékeink melletti kiállást kell fölmutatni a társadalomnak. They will lose this battle because they hate every white, working class, normal European. Ők el fogják ezt a háborút veszíteni, mert gyűlölnek minden normális,
fehér munkásosztálybeli vagy dolgozó, kétkezi munkájával élő európai ember. They have the universities, we have the people. Övék az egyetemek, mi a nép, velünk vannak a népek. They have the medias, we have the facts. Övék a média, de velünk vannak a tények. And they have the money, and we have our beliefs. Thank you very much. Velünk van a pénz, de velünk vannak az